Köszöntelek a csatornámon! A Rigó Jancsi egy hagyományos magyar cukrássütemény. 2 kakaós felvert lap közzé töltött csokolád és tejszínhabból áll. A teteje pedig étcsokoládéval van bevonva. Nevét egy Rigó Jancsi nevű híres magyar cigányprimásról kapta. A piskótához szükséges 5 tojás, 150 g cukor, 130 g liszt és 20 g kakaópor. A tojásokat mindig egészben verem fel, most is így tettem. Közben több részletben hozzáadagoltam a cukrot. Akinek szimpatikusabb úgy, ha szétválasztja a tojásokat, természetesen úgy is csinálhatja. Ha még folyós a massza, akkor még nem jó. Lényeges, hogy kellően ki legyen habosítva, mert így juttatjuk bele a szükséges levegőt a tésztába. Addig kell habosítani, míg kifehéredik, és már nem híg, hanem szépen, lágyan folyik le a habverőről. Utána több részletben beleszitáltam a lisztet és a kakaóport, és óvatosan összekevertem. A masszát sütőpapíros tepsire kentem. Nálam 26×32 cm lett. Előmelegített sütőben 180 fokon 10 perc alatt megsütöttem. Amikor kihűlt a tészta, 2 részre vágtam. 100 g étcsokoládét 1 evőkanál étolajjal mikrohullámos sütőben megolvasztottam, és rákentem az egyik tésztalapra. Hűtőbe tettem, hogy rádermedjen a csokoládé. Utána meleg vízbe mártott késsel feldaraboltam a szeleteknek megfelelően. 5x5 cm-es szeleteket alakítottam ki a 15x25 cm-es lapból. Így 15 darab lett belőle. A töltelékhez szükséges 180 g étcsokoládé, 6 dl tejszín és 23 g porcukor. A csokoládéhoz öntöttem egy kevés tejszínt, és mikrohullámos sütőben megolvasztottam. Utána belekevertem a porcukrot. Jó minőségű legyen az étcsokoládé, minimum 50% kakaótartalommal. A többi tejszínt pedig kihabosítottam. Utána apránként hozzákevertem a tejszínes csokis keveréket is. A krémet elegyengedtem a piskótalapon. Érdemes keretbe tenni, hogy tartani tudja a hab a formát.
Nekem nagyobb méretű keretem van, így egy kicsit variálni kellett vele, hogy megtartsa az oldalát. A feldarabolt csokis piskóta négyzeteket egyenként ráhelyeztem a tetejére. Utána hűtőszekrénybe tettem pár órára, hogy kellően lehűljön. Egész éjszakára is így lehet hagyni. Mivel a teteje már ki van alakítva, így egyszerű felszeletelni. Remélem tetszik, és kedvet kaptál az elkészítéséhez. Ha lájkolod a videót, örömet okozol vele, ha a többi receptemre is kíváncsi vagy, iratkozz fel a csatornámra. Köszönöm, hogy megnézted, legyen szép napod!